a Sminkelek betegen part 2 részbe. Ha még az part 1-et nem láttad, akkor ékelők. Akkor nézd meg most azonnal, mert ha nem, akkor letörlöm a csatornádba. Mit érez, úgyhogy be fogom majd mindjárt fejezni. Azért csinálok ma videót, mivel ez lesz az utolsó videóm. Ez itten, hogyha nem végzek a sminkeléssel, akkor nem ez. Akkor még lesz egy part 3. De mert be fogom fejezni a jövő héten már a videót. Csatornám ugyanúgy lesz, csak csinálni fogok még egy olyan videót majd búcsúból, hogy elmegyek, hogy aki ezt nem nézi meg, az tudja, hogy elmentem. Ápozott felraktam. Mindig. Jó, most nem, de mindig itt nyitom ki. Már most, hogy veled kardikálhattam el, felhúztam meg anyámat is megölném. Amúgy nem. Nem ölném meg anyámat. Nem vagyok én olyan balon soha se. De eléggé balon vagyok. Ezt nem vagyok ingyenék balon soha se. De lehetnék balondabb is, de hallottok sokat, ez volt ez a kutyám. Nem létezik kutya. De létezik. Ott van. A szobajtól mellett. Nem. Igen. Az összet. Nem szárszál. Nem szárszál. Ez alapozó. Vala és a többivel. Az ilyenekkel készen vagyok. Pirosítót. Most rakom fel. Majd legközelebb félrakom. Ezzel a szájfényel szoktam a jövőremet is.